Hát például mondhatom azt, hogy barátságkőolajvezeték. Na hát idefele pont azon gondolkodtam, hogy milyen korszakot élünk, meg hogy mikor is kezdődött ez, és hát 87-es a demónk, úgyhogy szerintem minimum 86-ban alakult a barátság kőolajvezeték. Hát 40 év, tehát hogy ez azért elég kemény. Velem kell beérnetek a barátság kőolajvezeték kapcsán, én vagyok a plusz egyedik fő. Az énekesünk Abbi néven futott, a búgósunk Pavlov volt, a dobos Penót és a gitáros, szólógitáros pedig Swing néven hallgatott, de hallott, és hát széthullottunk. Tehát a zenekar története az annyi, ami szerintem sok zenekar története abban az időben, hogy összeálltunk, csináltuk, amit csináltunk, erről majd nyilván lesz szó. Aztán széthullottunk, ahogy jött, valakinek jött a katonaság, van akinek jött a mindenféle betegség, egyebek. Ma többen vallási vonalon futnak, valakiről nem tudunk, tehát hogy eltűnt, tehát remélem él még, tehát hogy gyebek, és egy srác meg most nem ért rá, tehát a szólógitáros. Úgyhogy 86, az én szerepem a zenekarban az intro és az outro volt, annak a szövegét én írtam, én adtam elő, illetve hát provokáltam a punkokat, egész pontosan a pukkokat, annak idején így hívtuk őket. A zenekar ajkai, iparváros, 80-as évek, szürkeség, álmosság, csináljunk már valamit, valami legyen. Én egy egészen másik társasághoz tartoztam, talán 1 évvel, 2 évvel idősebbek is voltunk, de nem vagyok ebben biztos, hogy ilyen hasonló dolog. Én a haverjaimmal végigjártam ezt az élet árnyék oldalat, tehát az ember kezdte csövesként, ilyen szimacatyorral, meg alföldi papucsba, meg mit tudom én. Aztán utána jött a metal korszak, szögekkel kiverve, és Iron Maiden, és nem tudom. És aztán jött a punk. És a punk után az alternatív zenei stílus, úgyhogy ebben a stílben meg is maradtunk. Körülbelül ennyi az indulás. A zenekar neve először Baloldal néven ment. Ugye nekem nagyon tetszett ez a dolog. Nekem volt korábban egy túlzás, hogy azt mondjam, hogy bandám, az meg Magyar Szabvány néven futott. Figyelj, ipari környezet, Alkai Tinfölgyár és alumíniumkohó, meg videóton, meg üveggyár, meg nem tudom micsoda, tényleg álmos város, álmos kisváros. Valaki egyszer kitalálta, hogy egy éjszaka, azok nem mi voltunk, egy éjszaka festékszóróval mindenhova azt kéne fújni, hogy Pompei. Mert hogy ez milyen szép szimbóluma ennek a dolognak. Úgyhogy tehát az magyar szava, ez adta magát, hogy ilyen ipari név legyen.
provokatív legyen, és hogy kifordítsuk ezt a dolgot. Szerintem a baloldal az tök jó volt. Akkor állandóan azt hallottad, hogy a szocializmus, meg a kommunizmus, meg a nem tudom micsoda, tehát meg Kádár még javába élt, meg regnált, meg minden egyéb, és hát szerintem nem csak mi voltunk ilyenek, hát azért van bőven ilyen szocialista típusú dolog. Nekem a gyáregységparancsnok reggelie tetszett a legjobban, mint ilyen bandanév, ugye ez egy létező banda. Úgyhogy a baloldal az inkább csak ilyen kétújas, gitáros, URH számok, meg ilyeneket. Azt azért nem mondanám, hogy tribüt, de valami hasonló. És aztán szerintem a Swing meg az AB kitalálta ezt a barátságkőolaj vezetéket, adta magát. Magunk között mondjuk csak BKV-nek hívtuk, nem vagyunk pestiek, de ez is jól jött ki, hogy ez a kétértelmű. Arra emlékszem, mert az megvan az a fotó, hogy a 88-as Punk Fesztiválon a Lyukba, ott mint BKV szereplünk a plakáton. Itt élni nem lehet, hazudoznak össze-vissza, nagyra becsült emberek. Jó volna, ha azt mondták, hogy úgy lesz, mi baj, úgy szeretném elhinni, de minden olyan szar. Figyelj hát, hogy milyen elképzeléseik voltak, meg az ember hogy kerül ebbe a szcénába, meg egyebek. Az énekes, az Abbi, az szerintem egy UFO volt. Tehát abban az időben, hogyha Magyarországon egy banda összeállt, és mondjuk egy garázsba játszott 5 percet, neki megvolt az a felvétel. Ismert egy csomó technikust, keverőpultost, levelezett a Nagyferóval, mert a garázsba azt berakott annak idején minden. Elképesztő valami, nem tudom, 500-600 kazettás gyűjteménye volt, és ezek ilyen postán keringtek. Az ember megismerte ezeket a számokat, hogy sokkal szókimondóbb volt, sokkal elementárisabb, sokkal lázadóbb, sokkal ellenállóbb mindennel, és ebben benne van a politika is, hát azért nem véletlenül mi is ez a baloldal barátság kőolaj vezeték dolog ment, úgyhogy adta magát. Meg én azt gondolom, hogy akkor kevés, hogy tele volt metál gyerekkel az utca, meg tele volt ilyen mindenféle, ezért kellett valami más csinálni, ami provokatívabb, ami bátrabb, ami egyebek. Én ezt nem annyira a színes hajba, ebben mi vittünk valami ilyen értelmisági dolgokat, meg mit tudom én, saját jelvényt, milyen szöveggel, meg mit írok ki a hátamra, meg hogyan vegyítem a ruháimat. Úgyhogy külsőségekben nem feltétlenül taréj és irokész frizura vagy bármi egyéb, de azért volt befestés meg egyebek. Jó volna, ha azt mondanád, hogy úgy lesz, semmi baj, úgy szeretném elvinni, de minden olyan szar. A politikához meg annyi közünk volt, hogy nem politizáltunk, de azt a rendszert, amiben voltunk, azt utáltuk. Emlékszem, volt ez talán egy más, nem tudom, mindegy, tehát, hogy volt 2 vokáros csaj egy másik esemény kapcsán, és úgy lőttük be a mikrofonokat, hogy Itt van május 1-jét énekelték, és azonnal előttek mindent. Egy szabad téren, érted? Tehát, hogy mit kell félni ettől a dologtól, írunk 80-as évek közepe végét, meg egyebek. Direkt politikai kapcsolatunk nem volt, azon kívül, hogy utáltuk azt a rendszert, de nem ez se ilyen nagy politikai alapon volt, hanem ezt a semmit. Aztán azért, ahogy belemelegedett az ember ezekbe a szövegekbe, meg a bandákba, meg aztán jött ilyen alternatív szcéna, meg én olvastam is, meg más is, meg egyebek, a punk a számomra nem csak ez a felszín, tehát ez a szimpla lázadás, és akkor anarchia, ahogy az anarchia is sem azt jelenti számomra, hogy na akkor ennyi. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon durva életet éltem, de hogy azért ez a iszunk-hányunk, belefekszünkön túl is van élet, meg egyebek. Az ember olvas hozzá, az ember gondolkodik erről a dologról, máig meghatározza az identitásom bizonyos részleteit. Tehát az, aki én vagyok, az nyilván mozaik darabokból áll össze, ezek jelentős mozaik darabok. Úgyhogy a kérdésre a válasz az, hogy
konkrét cselekedetünk nem volt. Voltak ilyen rendőrségi dolgok, meg egyebek, de azok szimpla más ívások, bulik, szerhasználat, mit tudom én, tehát, hogy ezek a dolgok. Ilyen szigorúan buborékmentes víz, meg alkoholmentes sör és koffeinmentes kávé. Szóval megalakult a zenekar, szerintem teljesen közhelyes történet, pincikbe, meg először nem volt dobszerkó, meg béna gitárok, meg egyebek. A bal oldalban még én is gitároztam, basszusgitároztam, aztán be kellett látnom, hogy az én basszusgitáros tudásom a punknak se felel meg, tehát hogy ez tudod, ez ennyi volt. Azt viszont láttam, tehát hogy azt csodálattal figyeltem, hogy a Pavlova búgósunk, az zeneileg szerintem egy ős tehetség volt. Tehát bármelyik gitárt vagy a dob mögé is beült. Ugyanez vonatkozott a spenótra is, a dobosra. És a Svinka gitáros is teljesen jól húzta fel magát a csapatban. Úgyhogy egyre jobbak voltak, én meg ugye próbáltam szövegeket írni, meg egyebek. Ami a demon hallható szövegek, azok nem az én szövegeim, azokat ők állították össze, vagdosták, stb. Egy külső embernek a bevonásával, illetve hát az intro meg az outro az nyilván az enyém. Az Abbinak voltak összeköttetései, úgyhogy nagyon hamar. Hát először helyben, tehát ilyen kis helyi izék, aztán volt egy csepeli buli, arról lekéstünk, úgyhogy nem ez volt, tehát hogy én is emlékszem, hogy nem tudom, az ország másik feléről mentem stoppal, tehát, és én értem oda, ezek nem voltak sehol, tehát, de az Abbi intézette ezt-azt, és az szerintem nagy dobás volt, hogy intézte ezt a demót, ezt a 87-es demót, szerintem ez jól sikerült, tehát, hogy azért lehetne rajta még csiszolni, meg mindenféle egyebet, és akkor utána jött Fekete lyukas felvétel és egyebek, de nem volt sok koncert, tehát inkább ott így helyben játszottunk, illetve így a Fekete lyukban. Szerintem Ajkán voltak fiatalok, ugye én mondtam, hogy az előző életemből voltak, hát mi egy ilyen, elég nagy csapat voltunk, annak volt egy ilyen magja, ez nem punkok voltak, hanem lázadó gyerekek, mindenfélét hallgattunk, meg egyebek. Hát, hogy ez milyen, 24-en voltunk vádlottak. Hát ilyen balhé sorozatnak tekintve volt ebben minden, emlékszem a vádpontok közül például a kóros szenvedélykeltés, tehát mindösszesen szipuzásnak hívják. A haverom mondta, hogy figyelj kopasz, 16 voltam, mikor leszoktam, tehát hogy ezek, de hogy ez inkább a lázadáshoz köthető, meg hogy összeverődnek, meg hát nyilván nem 24-en voltak ilyen azonosak, hanem ilyen csak a mag. A punk élet nem volt szerintem Ajkán. Azzal, hogy megalakult a barátság kőolajvezeték, azzal azért voltak kísérők, meg egyebek, de azért ők nem vállalták fel ezt a fajta identitást, sem külsőségekben, sem belsőségekben. A bulira eljöttek, meg voltak szűkebb támogatók, meg nyilván volt egy-két csaj, meg nem tudom micsoda, de semmi extra. Tehát a kisváros ez. Az Abbi egyszer szervezett egy punk fesztivált, tudom én, valamelyik gyárnak az ebédlőjébe, az vicces volt, mikor néhányan megjelentek. Ennyi. De, és nem volt nagy fesztivál, csak ott egy ilyen helyben, ott ilyen örömzenélés, meg ilyen fellépések egy ebédlőben.
Én, meg szerintem a banda szimpla rajongók voltak, tehát, hogy számomra a Cretinsz az elképesztő, meg hát ezek az ősök, tudod, ETA, Aurora, stb., tehát ezek a 80-as évekbeli dolgok. Az Abbé volt az ilyen nagy kapcsolattartó, mindenkit ismert, tehát mindenkit, tehát nem csak a nagy neveket, hogy Rupaszov, meg Trottel, ja, szerintem mondjuk a Trottelnek a borderline szindróma lemeze az a csúcs volt számomra. Szóval, hogy az Abbén keresztül volt, nem is barátkoztam, nem érdekelt minket ez a része. De tényleg, tehát, hogy mind a rajongás, vagy mind a kapcsolatteremtés. Voltunk itt-ott, ugye Ozzy Osbourne mondta, hogy a 80-as évekre nem emlékszem, most nem akarom itt megjátszani magam, de hát ott abban az időben nem annyira tartotta az ember nyilván ezt a izét, hogy ki kicsoda, meg hogy hova tart. És amúgy meg punkként is azt kell, hogy mondjam, hogy távol állt tőlünk mindenfajta ilyen rajongás, meg egyebek. Szerintem mi megőriztük a kívülállóságunkat. Úgyhogy az én magam szerepe is az volt, akár a lyukba, akár bárhol máshol, hogy provokáljam őket. Ennél több kell, kevés a pogó, kevés, azért robbantsunk fel, valamit csinálj. Most nem terrorizmusra gondolok, de akár képletesen valami történjen, valami még pluszban. Mi történjen, fogalmam sincs, de történjen, tehát, hogy ennyi. Bele is futottunk néha ilyen, vagy legalábbis én ilyen problémákba, egyéb pankokkal, de semmi extra nem történt, tehát, hogy ennyi. Külföldi vonal, csalódást okozok, old school a dolgok, Clash, Ramones, Dead Kennedy szerintem mindenek felett, de annyira már nem ástuk bele magunkat. És hát a zenébe én, de hát mondjuk a Svink is elég hamar el is, a punk után, nem feled be a punkot, és beépítve, stb. Máig hallgatom. Hát inkább az alternatív zene fele mentünk el, illetve máshogy provokáltunk. Tehát volt egy kísérletünk, úgy hívták, hogy idült reneszánsz hangulatkeltők. Trombita, valami kázió, nem tudom micsoda, iszonyatosan betorzított gitár, az én elképesztően elborult szövegeim, amiket ugye teljesen tiszta és átgondolt állapotokba írtam, koncepció mentén, és felfűzve egy versfüzérre, stb. Úgyhogy ennyi, és azok is igyekeztek provokatívak lenni ezeknek. Nem kell közönség, a punknak nem kell közönség. A punknak kell egy zenekar, ami szól, ami dübörög, ami szól, és a halál nem érdekel, hogy mi a közönség. Hoztam eleget, még semmit nem próbáltak, amit nem lehetett. Rosszul közben bízok, ne jössz félre engem. Adhatnál egy jó tisztelt, ne kelljen reggel felkelnem. Újra itom vagyok, újra szakülök az ágyon. Szóval hogy a mindennapjaink, tehát hogy milyenek volt a punk ide vagy punk oda, szerintem meghatározó volt. Az, hogy addig is az ember ilyen deviás életmódot élt és csinált sok mindent, az egy dolog. Az, hogy abban az időben, hát mit tudom én, 16-18 évesen azért már az ember nem elégíti ki az, hogy felrugok 2 kukát, meg ólyozok a sétáló utcán, meg minden. És el is fordultunk, mert egy ilyen álmos városban sok mindent nem lehet tenni, azért voltak ilyen érdekes dolgok, de semmi extra. A hétköznapjaink azon túl, hogy persze az ember kocsmázott, meg közösségbe járt, meg minden, Ajkán van egy ilyen parkerdő nevű hely, ami tényleg erdő, és akkor ott vannak ilyen faházak, ilyen vállalatoknak volt faháza, amiket ki lehetett bérelni. Nálunk egy buli 3 napig tartott, tehát akkor a zenekar hangfalai valahogy kocsit szereztünk felvíve. Abban az időben az, hogy DJ, szerintem mi azt nem is ismertük azt a szót. Minden esetre az Abbé a 130 kilójával beült a fotelba pénteken, előtte ilyen magnó dekkek, tudod, meg egyebek, és hát hétfőn szállt ki belőle, vagy vasárnap este. Én nagyon bírtam amikor ilyenek voltak, mert az első nap volt a buli, szerintem a második nap volt a legjobb, tehát hogy akkor szétröhögöd magad, meg és hát így jönnek a flashek, meg egyebek, tehát hogy az nagyon buli. Addigra már eltűnt mindenki, aki nem bírta, tehát a felesleges népek eltűntek.
A harmadik nap az már durva, olyankor jönnek a veszekedések, meg de anélkül, hogy tudnád, hogy min veszekszel. Én arra emlékszem, hogy tüzet raktunk, jó, hogy nem gyújtottuk fel az erdőt, de hogy ez a menj innen, ez az én tüzem. És akkor mindenki külön tüzet rak, az a 6 ember, tudod ott az azért eléggé. Illetve hát a rendőrség abban az időben, azért ezt tudni kell, hogy szerintem már előtte, tehát a csöves korszakban is, ugye minden nap igazoltatták az embert. Én arra emlékszem, hogy amikor még nem pankorszak volt, akkor is jöttek, mert ott voltunk kutyákkal, meg ugye banda, tehát hogy sok ilyen kiskamasz együtt, és állandóan, de majdnem naponta egy ilyen 20 000-es városban rendőrök, volt, akinek nem volt még igazolványa, hát 13 éves volt. Úgyhogy, és akkor mindenbe belekötöttek, öltözködésbe, hosszú hajba, minden egyebek, később ugye azokba kötöttek bele, amiket csináltunk, tehát hogy ezek a törvényszegések, meg egyebek, aminek azért elég komoly következményei lettek, tehát hogy mind a 24-en voltunk vádlottak, elég komoly összeütközés volt, azt mondták, Veszprémben nem volt ekkora tárgyalás 56 óta, mert hogy csináltak belőle egy ilyen, hát, hogy a csöves banda, meg a mai fiatalok. Tehát, hogy volt egy olyan tárgyalási nap, ahol ilyen Pestről leírtak ilyen jogászhallgatókat tanulni. Meg filmvetítés volt a szipuzásról, és azt nem felejtem, hogy ott elhangzott, hogy egy ilyen ragasztós történet az mintegy 100 ájulásig tartó berugással ér fel, ami az agysejt pusztítást illeti. És akkor így a haverom ott mellettem, hogy váznák kopasz, akkor mi legalább 1000-szer berúgtunk. Hát csak a vár, nem tudom, nekem 17 rendbeli volt, hogy ezt honnan szedték, hogy miért pont 17 rendbeli, meg egyáltalán. És hát volt más is, tehát hogy voltak ilyen erőszakosabb bűncselekmények, bunyók, meg mit tudom én, építkezéseknek a feltörés az anyagok miatt. Szóval, hogy az ember csinált ilyet, és akkor ugye eleve a kisvárosban ez volt. Akkor utána még voltak azért problémák, nekem az öltözködésem miatt volt egy második ügyem, tehát amikor én már szabadultam, meg mindenféle egyéb, hogy visszaeső voltam. Az volt a vád, hogy lőszerrel való visszaélés. Ez azért volt, mert ilyen hevederből, tudod, ilyen gépfegyver hevederből csináltam egy övet. Nagyon komoly. Mondjuk én ezzel Szombathelyre mentem Názáret koncertre, tehát ennek nem örültek a határőrök, hiába volt hatástalanítva a történet, úgyhogy viszonylag nagyon hamar lekapcsoltak ezért, és ugye én meglepetésemre a legjobban, hogy akkor ez egy nagyon súlyos dolog, meg hát ugye határ mellett, meg mit tudom én, úgyhogy javító nevelő munkát kaptam. Úgyhogy ennyi. Szóval visszatérve a dologra, a hétköznapjaink azok a kocsmázáson túl, meg a bandázáson túl azért utazással össze-vissza teltek, meg hát ezekkel az elvonulós bulikkal. Tulajdonképpen ennyit csináltunk. Én, ahogy elhagyhattam, tehát lejárt a lakhelyelhagyási tilalma, meg pártfogó, meg mindenél leléptem Ajkáról. Ugye ketten idővel a hídben találták meg a boldogulásukat, azért ehhez az egyik személynél egy nagyon súlyos betegség is, tehát hogy azért meghalok, nem halok egyebek, azért mindezt 20 évesen. És hát mondom, valaki meg eltűnt, tehát hogy fogalmam sincs, hogy hol van. Úgyhogy a bandánk története, meg Ajka története nagyjából annyi. Utána még olvastam sok mindent Ajkáról, a régi Indexen van egy rohadt jó cikk, a 30Y-nosok, de az már egy másik generáció, és az már azért inkább az alternatív szcéna. Mi a büdöslábú prolik voltunk, némi értelmiségi fűszerezéssel.
vagyok, elfutok, kitépek minden bokrot, kivágok minden fát, valaki a nyomomba jár, üldöz. Azt tudod, néno, majd elfog, arcomba vág. Az egy nagyon érdekes dolog, hogy amikor a podcastedet néztem a neten, akkor ugye ott a Joe, most csak Joe-nak hívom, de egyszerűség kedvéért, a Joe-val készült interjút is láttam. Meglepődtem egyrészt, tehát nem tudtam sok mindent a Joe-ról, meg hát végtelenül sajnáltam, tehát az azért átjött, hogy azért eléggé oda lett az élete. Mindezt azért mondom el, mert hogy mi egy helyen voltunk, a veszprémi bárbörtönben előzetesben. Ő ugye ilyen politikai kreált dolgok miatt én saját jogom voltam ebben a dologban. Volt abban persze ellenállás, meg minden a rendszer ellen, de ezt nem habosítanám fel, azért sokan abból élnek, nem a Joe-ra gondolok, sokan abból élnek, hogy mekkora politikai ellenállók voltunk. Az voltam, de nem így, és nem azért voltam ott. Szóval, hogy a Joe tök jó volt, mert hogy ugye két különböző kultúra, akkor én még nem a punk fele voltam, hanem ez a rockzene, meg minden, de tök jó volt beszélgetni, meg egyáltalán, ismertem a besugó csávót is, az másik zárkában volt, hát akkor még nem tudtam, hogy besugó. Úgyhogy jó, ilyen kedvelve gondolok rá erre a dologra, aztán útjaink elváltak, mert ugye mindenféle, utána még találkoztunk Tökölön, tehát ahol már az ember a letöldendőjét nyomta, de ott már csak ilyen szevasz, meg minden, mert hogy nem egy helyen voltunk, meg nem egy mi. És hát igen, tulajdonképpen ennyi a sztori, de láttam rajta, hogy ez, és ez egy szomorú történet, nem egy ilyen van. Amikor rendszerváltás volt, akkor ki lehetett kérni ilyen aktákat. Akkor én is gondolkodtam ezen, főleg azért, mert hogy a rendszerváltás után velem is történt egy ilyen sajátos dolog, hogy egy munkahelyemen egy másik munkatársam befújt a főnöknél, hogy én fiatal koromban. Én akkor már kaphattam erkölcsit, meg minden, mert ugye fiatal koromban követtem el a dolgaimat, és befújt a főnöknél, hogy tudja ezt rólam, meg minden. A főnököm tudta, én ebből nem csinálok problémát, itt is elmondom, de elmondtam már korábban és máshol. Eleve az, hogy ami a munkám, szociális munkás vagyok alapból, nem kis részben annak köszönhető, hogy az ember megjárta a hadak útját, és nem lettem jó fiú, tehát nem lehet büntetve jóra nevelni senkit. Tehát én is utána még voltam visszaeső, meg minden. Szóval, hogy tehát akkor már úgy tudták róla a szakmában, de én voltam a legjobban. Úgyhogy szóltam egy tanáromnak, hogy ez hogy van? Hát több mint 5 év eltelt, én kaptam erkölcsit, meg minden. Mondta, a 90-es évek tanárom elment ilyen jogvédő, felhívtam meg minden, mondták neki, hogy nyugodjon meg, 1901-ig van visszavezetve mindenkinél, tehát van egy olyan lista is, hogy oké, hogy abból törölnek, kaphatsz érte erkölcsit, de egész életed végéig rajta leszel ezen a dolgon, úgyhogy addig se nagyon titkoltam, de onnantól kezdve aztán inkább mindenhol inkább én kezdtem elmondani, hogy egyébként rólam azt érdemes tudni, megelőzni mindenféle ilyen besúgásos, meg ilyen rossz indulatú, vagy akár csak pletykázós dolgot. Az egy jó gondolat, meg jó kérdés, hogy az ember félte abba az időbe, vagy sem. Határozottan azt kell mondanom, hogy nem. Azt muszáj hozzátennem, hogy nem feltétlenül azért, mert hogy olyan rohadt bátor vagyok, és mert annyira megy, hanem szerintem az ember nem foglalkozott ezzel. Nincs jövő, hát vége van, meg egyáltalán.
Másrészt meg volt annyi svung az emberben, hogy a képébe tolja a dolgokat a világnak, a hallgatónak, a bárminek, azzal együtt, hogy mondom, az se érdekel, hogy mit mond a közönség, tehát nekik se akarsz megfelelni, vagy bármi. Szerintem azt a korszakot, tehát a 80-as évek közepe és második fele, ezt az álmos áporodottat, azt a CPG Mindent megeszek című száma tökéletesen, tehát én máig hallgatom, én nem tudom azt megunni a szövege miatt. Szerintem a mi szövegeink kicsit intellektuálisabbak, kicsit ilyen máshogy, más szimbólumokat használnak, stb., de legyártottak, és minek? Hát úgysem kellünk senkinek. És hogy nem is fogunk betagozódni ebbe a dologba, amennyire lehet, nem. És én azt is gondolom, hogy amennyire tudtunk, tehát mi, akik nem hitvonalon, meg egyebeken vagyunk, mi azért úgy megőriztünk valamit ebből a dologból, tehát én máig független vagyok mindentől és mindenkitől, amennyire lehet ebbe a világba független lenni. Azt kell, hogy mondjam, hogy és erre büszke is vagyok. A gitárosunk meg amúgy is lázadó, tehát azért a politikai rendszer, a jelenlegi politikai rendszerrel azért, hogy mondjam, hát nem ért egyet, és ennek hangot is ad. ...2026-ban, hogy mi is a punk, és hogy mi van most, meg mi vesz körül minket, meg egyebek. Én ketté választanám. A mai fiatal, tehát a fiatal, most úgy beszélek, mint valami boomer, de mégiscsak arról szól, hogy a mostani generációt nem követem annyira. Azt azért el kell mondjam, hogy szerintem a Kozmosz az roppant jó, tehát én azt nagyon bírom, és még ha nem is az a sötét punk, meg is a Fish-sel, meg ezekkel, tehát hogy az oké, de nem követem, én úgy megmaradtam ezen a részen. Szerintem az is nagyszerű dolog, hogy én azt látom, hogy az én korosztályom, lásd podcastez, meg bármi egyéb, hogy egy ilyen reneszánszot ér, így a maga szubkultúráján belül megjelennek a könyvek, az enciklopédia, Rupaszot Tamás újra aktiválta magát, vagy eddig is aktív volt, de hogy ilyen tájban jelennek meg ilyen dolgok, meg stb. Találkozók, interjúk, stb. Ezt imádom, és legyen is. Amit viszont muszáj megjegyeznem, hogy ez szerintem rohadt idegen a punktól. Tehát, hogy én nem szeretem rühellem a nosztalgiát, tehát, hogy tényleg menekülök tőle, azzal együtt, hogy nyilván én is néha visszagondolok, meg hát most is erről beszélgetünk, hogy mi volt ezelőtt 40 évvel, de hogyha ezzel átmegy egy ilyen édesbús nosztalgiázásba, azt nem bírom. És amit még megfigyeltem, ugye az ilyen social médiában, a Facebook csoportokban vannak ilyen punk csoportok, fekete lyuk meg egyebek. Mintha egy Lidl parkolóban egy boomer találkozó lenne, de komolyan mondom. De tisztelet a kivételnek, de már várom, mikor jönnek azok a mondatkezdések, hogy bezzeg az én időmben. Egyébként meg vannak is, meg egyebek. Ez borzasztó. És ami akárki akármit gondol, tehát nem érdekel, ez a része, ez a jobbra tolódás, ezt meg kifejezetten irritál. Tehát, hogy a punk és a jobboldaliság, az szerintem az ég és a föld, a tűz meg a víz, a nem tudom. Tehát, hogy ennyi. Tehát jobboldali és konzervatív, tehát punk konzervatív, ez milyen már, és akkor még jönnek ezek a boomeres ilyen, hát most már nem egy persze 60 éves, vagy akár idősebb, én is 58 vagyok, de sose temednék oda, hogy túlfényezzem azt a korszakot, vagy a mostanira leszóljam, mert hogy bezzeg az én időmben, meg hogy ki milyen. Úgyhogy ja, ennyi. Kéretik ezt mellőzni, srácok, mert nagyon gáz. Agyamból régióztól a lázadás gondolata, örömmel ön majd autóznak a véletlen, elmenekülnék előre, de nincsen hová mennem. Újra itthon vagyok, újra csak ülök az ágyon, egész nap rajta gondolkodom, és várom, hogy telefonáljon hangolat.
Lefele beszélgettük, hogy akkor legyen sztori, ne legyen sztori, stb. Nem ilyen nagy robbantó sztorit mondok, vagy bármi egyebet, de szerintem ez is a korszakra jellemző. 80-as évek, és akkor ebben az időben volt az, hogy KMK, ez a közveszélyes munkakerülés, és hát az ember igyekezett ilyen nem olyan helyeken dolgozni, ahol, tehát nem ilyen nagy gyárakban, meg egyebek. Én ott dolgoztam egy jó darabig, utána meg ugye javító nevelő munka, tehát ott sem hagyhattam, de utána egyebek. És aztán eljött az a korszak, szerintem egy 88 környékén, amikor ezt már nem vették annyira szigorúan, de tényleg addig akár el is vihetett a rendőr, hogyha nem volt munkahely beírva a flatnétből, meg egyebek. És én jelentkeztem, így hívták a céget, pillanat, mert rá kell készülnöm, Iris Tipografika Videó és Design Kiszövetkezet. Ez mind közönségesen egy ilyen könyvügynökség volt, vagy nem tudom mi, és könyveket lehetett kérni tőlük a postán, és nem kellett kifizetni, tehát hogy az akkori világ ez tök más volt, tehát tudom, elküldték a könyveket bizományba, hogy én majd eladom, és akkor feladom a pénzt. És kaptam hozzá, ugye én, ma ezt úgy mondanák, nem tudom akkor hogy hívták, területi képviselő lettem. Tök örültem, hogy pipa, kaptam egy papírt, hogy én ott dolgozom, tehát innentől kezdve rendőr jön, akkor ezt tudom. De hogy azon a papíron rajta volt az is, hogy jogomban áll további embereket, hát ilyen MLM szintén beszervezni, vagy viszonteladók, vagy nem tudom, tehát hogy ilyen, hát akkori szóhasználattal. És azt gondoltuk, hogy hát de jó, hát akkor én alkalmazom az összes létező haveromat. Na most azért a rendőrnek az arcát, amikor hajnalba igazoltat minket egy buli után, ahol ugye szigorúan buborékmentes vizet ittunk, és megyünk ott 8-an, mondjuk, mindenféle népek, megyünk, hát haladunk talán valamerre, és jönnek a rendőrök, és igazoltatnak, és hol dolgoznak. Ez körülbelül a második neve, és hol dolgoznak, meg minden, és akkor így rám mutatnak, ahogy én próbálom az orientálást megtalálni, hogy az ő alkalmazottai vagyunk, és szépen odaadjuk neki ezeket a pecsétes, meg nem tudom milyen lapokat, ahol egy ilyen hosszú nevű Iris Tipografika, nem design, mint egy ilyen régi ilyen humorval Mitsubishi-t, mikor a rendőr tudod így betűzi. Kicsodák, micsodák, és akkor viszonteladók, művészet, könyv, meg nem tudom, és hát nem tudnak veled mit kezdeni, szentségelnek, mit tenni, de nem fognak bevinni, hogy 8 embert hajnalba azzal, hogy nincsen munkahelyük. Úgyhogy ennyi. Ez szerintem a rendszer ilyen volt, amikor már hasadozott, meg egyáltalán. Néhány év alatt eljutott idáig. Előtte kemény volt, mert minket is szutyogtattak, de nem volt olyan vészes. Volt arról már szó, hogy mások mennyire ráfizettek erre. Ennyi. De ez jó szerintem, hogy vége lett. Az én életemben a barátságkőolaj vezeték egy elég meghatározó dolog volt, jó volt velük, jó volt megélni, nem akarok itt nagyképűsködni, de tényleg most így visszagondolva, volt ebben alkotás, volt ebben punk, volt ebben menjen mindenki a stb. A részvét és egy kis fájdalommal bennem, szerintem több volt benne. Nem helyezném túl magas polcra, tehát nem helyezném a top, mit tudom, 5-8 banda közé, de biztos, hogyha többet él a csapat, meg talán ha nem vidéki, de ezt nem tudom, tehát nem szeretném ezt a vidéki kártyát előhúzni, mert azért az AB áthidalta ezeket a dolgokat. Szerintem, ha van lehetőség, meg több volt ebbe a csapatban. Tehát, hogy tudom, hogy mik voltak még, milyen zene lett volna, hogyan lett volna, mivel kötöttük volna még össze, tehát voltak tervek, meg hogy tényleg zenébe kreatívak voltak, tehát a Pavlov Swing, meg a Spenót tényleg,
szövegbe szerintem én is, ahogy elkezdtem, aztán ami aztán máshol volt, lehetett volna több. Ha feltétlenül el kell helyezni egy polcon, egy szekrénybe, vagy bármi, akkor a felső középbe. Tehát nem is talán ismertségre, de igazából, tehát, hogy vissza akarok kanyarodni, ez a része nem érdekel, de az érdekel, mert hogy ki hova, meg mi a véleménye, meg egyebek, de az a része érdekel, hogy mi mennyire lennénk vele megelégedve a tagok. És én azt gondolom, hogy marad bennünk jócskány hiányérzet. Tehát lehetett volna még számok, meg bulik, meg egyebek. És hogy szóval, hogy a megvalósulásának meg annyi volt az akadálya, mint minden ilyen csapatnál, hogy 1-2 év eltelik, valakit beírnak katonának. Én például nem voltam katona, összes haverom nem volt katona, szereztünk. Én ön- és közveszélyes voltam, nem elsőre, ez másodikra sikerült. A haverom az nem tudom mi volt, tehát hogy mindig mindenki csapágyas lett meg egyáltalán, nem akart az ember katona lenni. Azt mondják, hogy féltünk. Igen, de nem attól féltünk, hogy ott szuttyogtatnak minket, hanem hogy nem tudunk szuttyogni, és akkor ott tudod, olyat szólsz vissza, belehúzod a vödröt a fejbe, annélkül, hogy ilyen nagy kemény gyereknek, mert nem a keménység, hanem az ellenállás, és akkor viszont elítélek futkosóra, és kinek. És van is ilyen ismerősöm, aki 4 évet kapott pusztán attól, hogy megtagadta. Tehát mert buddhista volt, meg nem tudom, tehát a fegyvert, és akkor még nem volt ez a polgári, meg nem tudom milyen szolgálat. Szóval, hogy van, aki katona lett, van, aki megtalálta a hitet, vagy a hit találta meg őt, vagy nem tudom micsoda, tehát, hogy ilyen ennyi, és akkor így széthullik egy csapat. Valaki szerelmes lesz, aztán csinál egy varga betűt, de mire visszajönne a varga betűből, addigra már nincsen banda. Tehát, hogy nem volt egy pont, nem volt sajnálom, bennem hiányérzet van, tök jó lett volna még. Jó lett volna még nem egy demót csinálni, meg néhány koncertet. Azt kell, hogy mondjam összefoglalva, hogy a zenekar vége, amivel kezdtem is, hogy olyan, mint minden hasonló ilyen összeállt zenekar, amiben szerintem több volt, nyilván nem mi vagyunk az egyetlenek, hogy egy tag valami miatt kiválik, mondjuk egy külső körülmény katonaság, egy másik tag valami magánéleti, a harmadik tag elindul, hirtelen felismerése van és megszállja Jézus, vagy valamelyik istenség, és ennyi. Ennyi. És a maradék 2 meg ott áll és néz ki a fejéből. Mi is, tehát a Svink és én utána próbálkoztunk ilyen mással. Nem voltak nagy terveim, csak egyáltalán közlésvágya volt az embernek, csináltunk is, azt is felvettük, meg minden, de hát annak már nem volt olyan de mi se fektettünk bele annyi dolgot. Szerintem ennyi egy zenekarnak a vége. Van ez a sor a József Attilának, hogy az ember végül szomorú homokos vizes síkra ér, okos fejével biccent nem remél, okos fejünkkel mi is biccentettünk, ennyi volt, itt vagyunk a homokos, szomorú vizes síkon. Tehát, hogy ennyi. Hullámunk lenne, mintha büntetésünk lenne akarnak lenni, csak úgy, hogy egy nagyon kicsit, nem vagyunk benne csak rajta de törhetetlen fajta. Végig lehetne gondolni, hogy mondjuk ezek a zenekarok összeállnak. Én most látok is ezt a ilyen jellegű dolgot. Én nagyon nem bírom, mert amit mondtam a nosztalgiáról, az ide is érvényes. 60 évesen ne álljál össze, de ha összeállsz, akkor elmegyek a koncertedre. Tehát, hogy ezen nem olyan. A barátságkőolajvezeték soha büdös életben nem tudna összeállni. Ennek az oka, hogy 2 ember teljesen más. Tehát ők nyilván átértékelték az egész addigi életüket, itt a vallás miatt mondom, azért ismerünk ilyet, nagyon híres embert is. Aztán mondjuk a nagyon híres ember, ugye a Pajorról beszélek, az most azért visszajött hát nem tudom, a fényre, annak idején ezt érdekelte, hogy gyere ki a fényre, de hát akkor nem tudom, visszajött a sötét oldalra. Szóval
És ezt minden tisztelettel mondom, tehát nem élcelődök itt, én megértem, tehát azért nem egy ismerősöm van, aki a vallásba, hitbe találta meg a dolgokat. Mondjuk mit tudom, szólósabb bármikor képes lennék. Egyszer engem megkeresett a szakmában egy szociális munkás srác, akik szintén zenégetnek ilyen punk vonalon, más generáció, tehát fiatalabb, egy 10-esre legalább, és akkor mondta, hogy mi lenne, ha betanulnának két, vagy akár tudják is, két BK barátságkőolaj vezetékszámot, és akkor én elénekelném ott azért meg fellépnék. Szerintem először felelkesedtem, aztán utána elméleti, meg hiúsági kérdést csináltam belőle. Láttam magamat, ahogy 56 évesen, pocakosan felmegyek a színpadra, és elnyomom a BKV dolgokat, akár a saját szövegemet, akár őzét. Nem akarom látni. Ennyi. Azzal együtt, ha az egész csapat benne meg lenne, és nem lettek volna ezek a varga betűk, szerintem simán. Az nem biztos, hogy nagy koncertezés, de azt simán el tudom képzelni. De hát 40 éve elmúlt, és a két ember már rögtön az elején, tehát gyakorlatilag 40 éve van a fényben, mi meg ugye itt az árnyékban, úgyhogy erre esély sincs. Ha nem így történt volna, szerintem akár még egy demóra is, vagy bármire, már csak buliból is. Úgyhogy ennyi. Szomorú, bennem hiányérzet van, ezzel akarom ezt a korszakot lezárni, hogy volt még benne. Ami meg volt, arra büszke vagyok, meg örülök, hogy része lehettem, mint plusz egy fő, de lehetett volna még több. Hát most ennyi volt, srácok, ez van.